Ma a Mátra eddig még számomra ismeretlen, felfedezetlen területére jöttem hegyi kristályokat keresgélni. Egyelőre még ilyen igazit nem találtam. Van sok, de még csak ilyen 1-2 cm közötti méretek. A szép nagy 3-4-5 centiseket még nem találtam meg, hogy merre lehetnek. De hát egy 5 kilométeres szakasz az, amit most be akarok járni. Úgyhogy egyelőre most még a keresés fázisában vagyok. Meglátjuk, mit találunk, vagy találok. Abban mondva, hisz egyedül bóklászom itt az erdő közepén. Egy újabb helyen álltam meg, itt már potenciálisan jobb a helyzet. Meg lehet találni az alapkőzetbe zárt apró kristályokat is, illetve ilyen nagyobb, 2 cm fölötti kristályok is vannak már. Eddig ez a mai nap csúcsa, ez a szép nagy víztiszta hegyi kristály. Méretileg több mint 3 cm-es, és a közepében van egy kis aranyszínű pötty, azt majd nagyítóval meg kell néznem, hogy mi az pontosan.